Jó reggelt! Hello! Szia! Nem jó hír. Így elrontja az egész napodat, no, szerintem. Lassza. Hát a kiadód az hivatalosan bejelenti, hogy megjelent a lemezetek, és igen, így, hogy új showműsorral indul neki a csapat az ország, de mivel minden híreszteléssel ellentétben a zenekar nem oszolt fel, igen, és Győző nélkül is vállal fellépéseket. Hogy nézzem! Hiszen Gáspár Győző ettől klubos elfoglaltsága miatt nem mindig engedi meg, hogy a lányokkal együtt fellépjen. Ezekben az esetekben is a romantik show 100%-os a két lányjal, 50 se. Hát de ezt hogy gondolják ők, hogy hat évig én csináltam a romantik zenekarnak a fellépését, most meg azt írják, hogy Gáspár Győző elfoglaltsága miatt a két lány is megy fellépni. Hát nem két lány is, csak a két lány megy fellépni. Nélküled megy meg fellépni. És még alá is van írva a kiadó nevében. Hát itt van. Promóciós igazgató. 100%-os a romantik nélkülem is. Győzik-e is a csajok? Győzi és a csajok? Nem győzi. Győzik-e is a csajok? Vagy győzi és a csajok? Győzi és a csajok? Így van. Én vagányokat akarok. Menő vagánynőköt. Menő vagányok. Jó van, Marcsi, te mindig rosszra gondolsz, te nagyon tudod. Hát miért nem rosszra gondolsz, csak akkor, hogyha két gyerek van a hatad mögött, asszony van a hatad mögött, akkor az nem jó. Én nem tudom, hogy miért variálsz, mert tudod, hogy az életem az ilyesz. A két lufi mellű nő, szőke hajjal, idem pókhajjal, nőkörme ide kiérnek, pontosan azt akarok, kis mini ruha, tudjon gogózni, rudazni. Dekoltálva az izében van a köldök. Így van, ilyen ruha szinte sejtettem. Ma lejjebb nem adom, ne haragudj. A fekacsajok még jobbak lennének. Fekacsaj, két fekacsaj, Józik és a csajok mellé két fekacsaj. Most értődjél be. Hát most megcsinálom, ha a kő követeszik, akkor is. Kő követeszik? Menjél vissza hentesnek! Hús is lesz, pénz is lesz, minden! Nem hadsz meg. Nem baj, már akkor is megcsinálom, ha belehalsz, akkor is. Nagyon hallgatsz, ez nem tetszik nekem. Ez nem jó jel. De ha valamit elhatároztam, ma most ezt ma most csak így megemlítetted nekem, hogy én mit szólok hozzá. Most már neked az mindegy, hogy én mit szólok, ugye? Hogy mindegy, hogy mit szólok. Itt ma valami nekem nagyon nem stimmel. Valami sánta. Hát de látom rajtam, nem szólsz egy szót se. Hát nem szólsz, hát ma valahogy valamilyen projekt, ez a projekt már kész is van, csak én még nem tudom. Így akarod beadagolni nekem, hogy így lassan így elmondok, mit szólna, mit szólna hozzá, úgyis megcsinálod, minek kérdezed? Mit szólná hozzá, ha? Jó, de Aszkan, én ezt nem tudom végighallgatni. Te, hát mit szólnál hozzá, ha holnap kocsonyát főzni? Hát miért ez, hogy mit szólna hozzá? Meg lesz csinálva, ha tetszik, ha nem, na megyek, ha jövök. Hova mész? Megyek Grúzzel találkozom. Minek? Csak majd akarok vele beszélni. De nem menjél már. Jaj, akkor nem maradok itthon. Hát de mi most tudjban vagyok, hallgass már végig, ahó. Ha hova mész? Mi végig sem voltam, halló, Ha végig sem voltam, gyere vissza! Akkor ezt csinálok, semmi nem tetszik. Értékeny vagyok, vagy nem tetszik valami. Elő, befejeztem. Hát adok én neked, ez is záródjál be, hogy Isten kocsi ajtó. Azt a mindenit. Tudom, ha újabban még, így nem hallgatja. Szép apa adva. Aha, besetik az ég a gyertyai, megyünk fürdeni. De mindig ezt csinálja, állandóan. Féltékeny vagyok, nem tetszik, nők, minden. Álljon már a kutya betyáros, gyáros szenvedélyét. És akkor nem lesz neki pattanás a fején, úgy, mint anyunak. És direkt csinálod? Ha nem fejezed be, én nem tudom, mit csinálok. Itt jár ennyi. Na, akkor hol van az a recept, az a zuborka típusú dolog? Bitago. Szerintem bírálsz ebben a nyugdát, tojásod főleg.
Kirakom. Hol van ez a kis buzi edény úrnak? Ez ebben minek? Az honnan van? Hát én beszélek. 13 óra előtt 4 perccel jeles vendégünk van itt az Oázisban, méghozzá Gáspár Győzike. Sok szeretettel köszöntünk. Minek köszönhetjük a megtiszteltetést, hogy ellátogattál ide hozzánk? Én is köszöntöm a kedves hallgatókat. Az a megtiszteltetés, hogy készülünk egy új projekttel, ami úgy néz ki, hogy táncos énekes projekt lesz, és ehhez keresünk táncolni tudó, illetve énekelni tudó hölgyeket, fiúkat, lányokat, úgyhogy, de főleg hölgyeket keresünk, úgyhogy ezért is jöttem, lehet nálunk jelentkezni, szombaton lesz a válogatás. 0630 470 0667-es. Ez egy zenés, táncos produkció lesz, úgyhogy nagyon várom, hogy jelentkezzenek. Kanalat, én meg majd kérek egy tégét. Műanyagot? Hát valami műanyagot, ez a villanyos műanyag. Nem lesz így jó. Na. Ott van, ott! Mit lehet tudni erről a formációról így előjáróban? Előjáróban a legfontosabb a tánctudás. A tánctudás a legfontosabb, és tulajdonképpen az sem hátrány, hogyha valaki tud énekelni. A lényeg a megjelenés, hogy jól nézzen, ki színpadképes legyen, jól tudjon mozogni, jól tudjon táncolni, és hát nagyon-nagyon jó zenei világban fog részt venni, csatlakozni, úgyhogy nagyon várom, jelentkezzenek. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, sok sikert ez az egész projekthez, és várunk szeretettel máskor is. Jó reggel! Jó reggel! Hova simítottad ki magadat? Na, no? Simulva. No? Na, ne engedd, most most jól azt mondom. Most van egy szűrvállapja neki. Hova vagy? De van kivel csókolóztam, nézd, ki van pattogva. Valahol nem jó helyen keres. Valami nem jó helyen van. Amikor idegen nő van a pakliban, mindig ott van a szak. Ez igaz különben, de... Te ajánlottad fel a krémeket, Beana? Igen. Ez egy nagyon szép te is. A feleséget csinálta. Milyen krémeket szoktam magadat csinálni, Csai? Ahogy krémeket csinálsz, úgy dagad, Csai. Én legalább fottam. Csai, te meg ahogy telik a nap, úgy hízol. Körmödet. Hova mentek, Csai? Elmondtuk már, hogy a kozmetikushoz megyünk. De hova mi? Rád is rád kérnek. Neked van lesimítva a hajad, nem nekünk. Jó van, Marcia, krémeket ajánlotta az asszonynak. Máskor meg felfelé izilt a hajadat. Most mit csináltam magaddal, hogy így van? Bejátszottam a friszkót. Miha, én egyszer csinos vagyok. Ejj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 
mindannyian. Kozmetikuson mennek ezek. Mindenki föl van több a hajammal. És te ezzel csinos vagyok, miért fáj ez nektek? Győzőny nőn először a mellét nézi. Azt teljesen elmond minden. Minél nagyobb, annál jobb. Mondjátok a cica babáknak meg azt kell tudod, hogy jaj, híres ember, az meg vannak halva. Na ezért nem engedném, hogy híres ember, jaj, ízzész, tévébe szerepel, hogyne. Meg Győző egy olyan ember, aki kedves, mama, olyan szinten, főleg, addig, ameddig meg nem kapja, amit akar, addig még fizetni is képes dolgokért, szerintem. De amikor már ott, hát én tudom magamról, addig, ameddig nem voltam a feleséged, te annyi ajándékot soha senkitől nem kaptam, mint tőle. Isten bizony, te ez olyan udvarlási nap nem volt neki, hogy ne hozzon valamit. Ha csak egy rágót hozott, de akkor is hozott valamit. Azóta ez egy olyan, hogy megszűnt, én nem tudom. Virágot megötted, te csak egy sima hétvégén is. Annyit kaptam még a házasság elején is, azóta annyira nem. Na, azt kell beosztanod egész életedre. Hát azt a virágmennyiséget be lehet osztani. Most már azt a szerintemben nem nagyon fogsz kapni, úgyhogy ne abrantozzam, mert akkor már szerintem kiesti. Ahogy moziba menni együtt, vagy vacsorázni, nyáron voltunk utoljára szerintem. Tényleg fiatalodunk, olyanok leszünk, mint egy csövönpörgő kis táncos csaj. Teljesen olyanok leszünk. Te is, meg én is.
Mindenkettel? Lepipálunk mindenkit? Ho-ho-ho-ho! A jó testüket. Azt irigylem mondjuk, hogy minden ilyen típusú nőnek olyan jó teste van egyébként. Szerinted? Haszol? De azt nem értem, hogy akkor mi azt mondja, hogy jó, akkor felkér táncművészeket, akik táncolnak, nem táncos lányokat. Táncművészek hol járnak az éjszaka, hallgattál? Gogó. Gogós lányokat, akik esetem mi ledobja a melltartót, mit tudom, ilyeneket érte. Egy a probléma az a gond, hogy ő neki, ezek a nők, ezek a műnők. Neki olyan neki tetszene. Ezek tetszenek. Nem tudom, hogy mi. De tényleg nem. Különben Pamela Anderson, tehát mindenről. Ha meglátta, komolyan meglátta a Bévacsba, azóta meg valahol az olyan típusú nőké. Na, egy rohadt 10 000 forintig ki kell könyörögni a belem, mert senki nem hiszi el. Tiszta nevetséges. Akkor már 20 000-et ad, akkor jó napom van. Felengedti. Teljesen. Elejtő fogva. Na, hát nem értek a férfiak nyelvén, de tényleg nem. Nem értem ezt az örökös... férfit, de tényleg nem. De milyen aggyal gondolkodnak ezek? Jaj, ez ma tudtad valamit, baba. Jaj, ezzel hozzatok ma össze, jaj, de sukar. Na jövök mindjárt, megyek anyámékhoz. Nem, ki van kapcsolva, jó, hogy... Kaptam egyet, és ma fegyó. Hajadat csinálom, hogy már megjövő. Nagyon érnek a... Apuci? Apuci fős. Annyira szeret, hogy engem... Kézzelem, felgyulladt! Aha, hát te... Hát éjszakai műszak volt? Hát te adod a férjét, azt mondta, fogjuk hozzá a ketten fős. Ki nem díszíteket? Te hol voltál egész, meg te hol voltál? Hol voltam, elegem van, nem? Nem voltál képes, hogy feledett a telefon? Van. A kit érdekel, nekem is elegem van belőle. Kit érdekel, el kell vennem, mit kell a faszomba hívni. Mi van a bal? Vendégekélek, neki a bajom a létszívek. Ebbet rakok a rantot, és üljél ma a legyenek. Nos, én meg! Kilt meg téged! Hát nem, én magam, az biztos így, pop. Jó van, akkor téged se érdekelnek, a savanyút is ki kell raknia, hogy neki passziója van elmenni. De ha mondtam, hogy vendégek jönnek, enkor még Zoli jön. Minek? Azért, mert jönnek, meghívtam őket, mert én is csináltok ma magamnak egy görbenapot, mint te. Görbenapot? Ilyen görbenapot legyen, mint nekem. Mi hol voltam? Mondd már, hogy hol voltam. Semmi között? Semmi között, igaz. Meg lehet azt kérdezni szépen, hogy hol volt. Lehet tőle szépen kérdezni valamit. Hát de így mit nézel, mindig csak vonítasz? Ki vonít? Hát dehogy, nem ide letolmattad, hol volt egész nap. Délelőtt? Miért nem mondtad, hogy jön a haverjaid? Jönnek. Hát ki mi hazdottál, kiment az ajtó? Ez nagyon furcsa, hittem. Nem szoktak ők. Felhív mindig be a főzé nekem rántott húsit, így mondja a meg uborka! És uborka salátát, így szól nekem telefonon, mikor jön, most nem szól. Hol volt a neved? Neked mindig jó kedved van, mondom, ha még egyszer a féltékenységed jön nem valaki, szalsz jön meg, valaki, jöttek ma enkori. Mennyi is kell rakolják az ajtót, mennyi is kell az ajtót, mondd meg, hogy egész nap nem volt itthon. De ne magyarázza! Majom! Mi a majom? Valahol megjöttek ma, haverom, gyertek a amikor itt jöttök, akkor nem szoktatok így nekem szólni? Most hogy van ez? Hát hívtalak, de nem vetted fel a telefonon. Na egész, de neki se vetted fel a telefonon. Nem hiszem el. A 40-es számon, amit megadtál. 40-es számon? Engem egy nem fogadott hívás. Na én hívtalak, ma menjetek, üljetek le a egyetek. Aha. Na mi van? Ez itt van majom. Aztán Chicagóba jöttünk volna üdvőtelekként. Pesten lehet hallani. Én is. Tényleg? Várjál, nem is az a kérdés, mit főztél? Én nekem uborkasari van. Aztán menjetek, üljetek le apukam, mert hallanok nektek, üljetek le. Tehát hálasz. Látjátok, jó? Jó van, menjetek ki a konyha, akkor mert nem férek el. Na, Szilvia, gyerek, én ott maránk, üljetek le, az olyan üljetek le, tegyetek. Elég lesz, drágám, köszi szépen. Ott a hús is egyetek, amit. Mindjárt. Akkor le kell mondani a csajokat. Eszedbe jutom a csajokat, nem mondom. Ennek már kötjenek tud jönni. Miért? De hogy nem, de be aki alusz a magát, holnapra nem lesz semmikor. Mondjuk ez igaz.
Ne, majd megbeszéljük akkor. Nem érte mindig ezt kell csinálni. Menjél ma azt aludjam ma magadnak. Itt van a raklő is, itt kell vitatkozni előttük. Menjél ma azt aludjam ma magadnak. Nem mindig ezt csinálom. Tudom, hogy röhögjetek már. Szerintem rájött. De hogy mentek ma haza, nem az értetek, hogy hazamentek, most jöttetek. Valahol menjünk el, faradjunk. Menjünk bulizni, hagyj aludjon el magam. Várjuk meg még el, hagyj aludjon el. Gyerekek, ebből lesz olyan botrany, ez rájön, ez kiszakass a hajamot. De majd úgy csináljuk, hogy ne legyen bele. De tiéd, ne sokáig húzod az időt. Nem sokáig. 5 percig is. Nem, te nekem jó az. Jó, te fel is tudsz ötözni? Nem, majd mesztelen, hogy megyek mert. Szúrok Zorinak, azt meg kivisz kocsival. Hát menjünk, búcsúzzon. Ilyen szexiről lehet egyébként, elattikus. Elasztikus. A búváruádat. És mi szívod a véremet a hangomban? Olyan szexi. Na, menjetek el, búcsúzzon. Gyere már. Gyere, menjetek. Gyere, küzdj, gyere. Vagy te szépen tudtál ígérgetni? Nem, otthon mondtad, hogy becsajoztál? Dehogy mondtam. Nem? Dehogy mondtam, nem is tudjak, hogy mit csinálom. Na jó, van. Tehát majdnem megbuktunk ott. Na, majdnem. Majdnem, igen. De hát, hogy van? Majdnem? Majdnem? Majdnem kanállal nem lehet levetteni. Ez voltam, tudja legyen. De hogy mondtad, mi vagyok én otthon? Anyámmal élek, és hogy van ez a monológ? Kutyád van. Kutyám van. Anyáddal élek. Így van. És kemény vagy. Kutyám van, anyámmal élek és kemény vagyok. Igen, és nem mondják, hogy nem vagyok kemény. Ezt most még egyszer egybe? Hát azt mondod, hogy kutyám van, anyámmal élek, és ne mondják rám, hogy nem vagyok kemény. És mégis kemény vagyok.
most azt döntsük el, hogy most anyammal élek, vagy kutyám van, vagy most... Hát mi? Az a lényeg benne pont, hogy anyáddal élsz, igen. Hogy ma még mindig anyáddal élsz, igen. És már 40 éves vagy, érted? Igen. Na, így mondjad, hogy anyáddal élek, gyárba igen. Járok melózni, igen. Kutyám van. Így van. Halló, szia, én vagyok. Nem, adjad a bratyódat, hogyha ott van a közelben. Nincs ott? Pesten? Minek ment Pestre? Nem tudod? Akkor gyere be csak azonnal. De most! De hogyha nem akarsz nagy botrányt, akkor bejössz. Most! Gyere! Szia! Na ő az ma. Na, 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 mi történik itt? Hogy mi történik? Győző, kint úgy fel a telefon. A szégyen, aki a te testvéred, az ki tud... Gyere, mutasd meg neki. Na, mi történik itt? Aha. Én nem tudom. Nézd meg! Hol van? Hol van? Bedobtam oda. Hol van? Ott van valahol. Aha. Aha. Na. Na? Ez igen. Ez igen, na? Az adja, nézd. Az én tudom, hogy ide megy, akkor én is vele tartok. Na, gyerünk! Ahol nem lesz a kerül? No, no, no! Levende! Jó, van, nem most már lenni róla, mert a cigarom.